A fiatal színészek a Büchner drámájában megjelenő karakterek mellett még legalább 8-10 epizód szerepet játszanak. Ezeket váltogatják bravúros módon, így fontos az improvizáció. Ez színészileg is egy nagyon nagy feladat, iszonyat koncentrációt igényel, rendkívül sok technikai dolog van, mert arról is érdemes lenne előadást csinálni, hogy mi megy itt a színfalak mögött. Egyszer-kétszer sajnos nagyon hangosak is voltunk, amely a legintimebb jelenetbe belevágott, de hát ez egy őrület, és akkor jó, hogyha a nézőt faltól falig tudjuk dobni, és egyszer kapkodja a fejét. A közönséget is magába foglaló dobozszerű játéktérben nézhetjük végig, hogy a média elkerülhetetlen identitás formáló hatása hogyan készteti szerelme meggyilkolására a címszereplőt. Nagyon nagy az információ áramlásának a sebessége, és szerintem nem csak a technika miatt, hanem a zsúfoltság miatt is, és azt nehéz az embernek hogy feldolgozni, és tudja, hogy valahogy ezeket meg tudja emészteni. Nyilván ez a darab ennek egy ilyen szélsőséges példája. Hát a nagyon feketén és sűrűn ömlő mocskot mutatja be, de a könnyebbeket, tehát az átlagos életeket is szerintem nehéz kezelni. Tehát vagy igen, őrület. A háború húsba vágó közelsége is jelentős szerepet játszott, amikor megközelítést keresett a 19. századi szöveghez, fogalmazott a rendező. Mi nem tudjuk még a következményét annak, hogy ez a generáció mivé fog válni, de az biztos, hogy van valamiféle kétségbeesett sikítás ebben a darabban, hogy mikor bemutattuk az előadást, akkor még csak érezhető volt, hogy valami elindult a világban, most már ez talán sokkal jobban látszik, hogy kezd minden szétesni. Egy gyilkosságot nem lehet megtapsolni, és a jelenet sor végén a színészek közlik is, hogy nincs tapsrend. Az újvidéki közönség ennek ellenére vastapssal jutalmazta az előadást.